The next speaker will be Ferenc Rabi, who is the president of the trade union of miners, energetic and industrial workers. Of the floor. Bányász köszöntéssel, jó szerencsét, good luck! Yeah, this is a traditional miner's greeting. Tisztelt Hölgyeim, Uraim, kedves barátaim! Először is köszönöm a meghívást a konferenciára, és Hanti Vilmos barátomnak csak annyit mondanék, hogyha most a bányák újranyitásáról kellene beszélni, az elvinné nem az 5 percemet, amit kaptam ebben a témakörben, hanem jóval több időt, úgyhogy legközelebb vitassuk meg. Egy mondatot mondanék, Bányát újra nyitni szakemberek szerint sokkal drágább, mint egy új bányára beruházni. Thank you for inviting me to this conference and to Vilmos Hanti about this issue of reopening the mines. If I were to speak about this, that would take up all my time, so just one sentence. Experts say that it is far cheaper to start a new mine than to open an old one, reopen one. Az volt a fölkérés, hogy egy pár gondolatot mondjak arról el, hogy hogyan látjuk, hogy a szakszervezetek hogyan tudnának föllépni a lopakodó fasizmus újabb jelenségeivel szemben. I was asked to speak about how trade unions could stand up against the stealthy fascism. Ennek keretet ad, hogy a korábbi évtizedekben a Magyar Ellenállók és Antifasiszták Szövetsége és a korábbi konföderáció a Magyar Szakszervezetek Országos Szövetsége között gyümölcsöző együttműködés alakult ki. The framework for this is that in the past decade, MEASZ and the Association of Hungarian Trade Unions had a very fruitful cooperation. Ennek közös humanista értékek voltak a mozgatórugói. Hogy melyek voltak ezek? Úgy gondolom, hogy még napjainkban is a szakszervezetek feladatai közé tartoznak, hogy a lopakodó fasizmus gyűlölködő eszméi ne kapjanak táptalajt. This cooperation was based on common humanistic values because I strongly believe that it is one of the tasks of trade unions to stop the stealthy everyday fascism from gaining ground. Az első érték a demokrácia, az elvárás a politikai pártoktól, hogy adjanak mintát az alapértékek mentén történő együttműködésre, hogy bizonyítsák az emberi méltóság, az emberi jogok kiterjedését hatalmon és ellenzékben is. The first one of these common values is democracy, the expectations towards political parties to give an example of cooperation and to ensure human dignity and human rights, whether they are in power or in opposition. A jelenlegi kormányzati gyakorlat, hogy valakit mindig le kell győzni, természetesen, és ezt kicsit idézőjelben mondom, a állampolgárok Magyarország érdekében, és főleg a választások érdekében. As opposed to that, the present practice in Hungary is that they always have to defeat somebody, of course, supposedly in the interest of the citizens, the country, and of winning the elections. Ez a hatalomtechnika magában hordozza azt a veszélyt, hogy táborok alakulnak ki, frontvonalak, csökken a társadalmi szolidaritás, és erősödnek a szélsőséges magatartási jelenségek. This has the danger of creating opposing camps and decreasing social solidarity and increasing extremist behaviors. Úgy gondolom, közös érdekünk, hogy ne ez a hatalomgyakorlás legyen, és ez változzon. I think it is our joint interest to change this practice. A szakszervezetek a szociális igazságosság megteremtésében, a szociális érzékenység megjelenítésében aktivitást vállalnak. Ennek terepei a munkáltatókkal, kormányzattal folytatott szociális párbeszéd, kollektív szerződések, és ezen keresztül
lehetőség szerint a vagyoni, jövedelmi különbségek csökkentése. Trade unions must perform activities in creating social justice and social sensitivity through dialogues with employers and the government, creating collective contracts, and, if possible, decreasing the huge gaps between incomes. Sajnos a munkahelyeken sokszor tapasztaljuk, hogy az egyéni érdekek fölülmúlják a közösségi érdekeket, a gondolkodásban megjelenik, hogy akár a kollégám hátán is próbáljam a saját érdekeimet érvényesíteni. Unfortunately, we often see at workplaces that individual interests precede common interests, and a lot of people think about advancing even if it will be bad for their colleagues. Ezért elsődleges feladata a szakszervezeteknek, hogy ezt a folyamatot megállítsák, a munkahelyi közösségek az összefogás értékeinek, a munkahelyi demokráciának az erősítése történjenek meg. Ennek hiányában erősödik a szélsőséges gondolkodás, amely segíti a kirekesztést, a gyűlöletkeltést. Trade unions must try to stop this process and strengthen workplace communities, cooperation and workplace democracy, because if that does not happen, then extremist thinking will become stronger, and that will give ground to exclusionary practices and hatred. Úgy gondolom, közös terep lehet az együttműködésben azokkal a szakszervezetekkel, akik az oktató-nevelő folyamatokban részt vesznek, vagy a szociális ellátásban, hogy már az óvodákban, az iskolákban, vagyis gyermekkorban kezdődjön meg a kirekesztés elleni fellépés, mert ha a fiatalok nem kapnak megfelelő mintát a nevelési folyamatban, a családokban, a szélsőségek iránti fogékonyság megerősödik, és elvezet a sporteseményeken történő karlendítéshez, és a napjainkban tapasztalható Amerikai Egyesült Államokban, nyugati országokban jönnek a példák iskolai vérengzésekhez. Children should be taught these democratic values, and we should try to stand up against exclusion already in childhood with the help of the trade unions, of educational workers, because otherwise if young people do not get models during their education and in their families, then they will be more receptive towards extremist thinking, and we see terrible examples of what might happen. We can think of school shootings in the US, or young people doing zikheil at sports events. És ahhoz, hogy ember embernek ne legyen farkasa, minimum a társadalom meghatározó részének értenie kell az emberi jogokat, azoknak az üzenetét. Érteni, hogy a fajgyűlölet és az ezzel kapcsolatos indulatok keltése már történelmünkben is számtalan tragédiához vezetett. Ebben a szakszervezeteknek lehet feladata. Szomorú, hogy azok a képzési oktatási intézmények, amelyek segítették a társadalmi szolidaritást, munkavállalói jogok megértetését, az elmúlt évtizedekben háttérbe szorultak, úgyhogy nagy feladat az, hogy az oktatás, nevelés és a szakképzés területén lévő tapasztalataink hasznosításával legyen meg ennek a megértetése és az emberi jogok megismertetése. It is important that a determining part of society would understand the
Declaration of Human Rights and its most important messages, human dignity and equality and rights, and understand how racism has led to numerous tragedies throughout history, and trade unions do have an important educational task in this respect, especially as unfortunately some of the institutions that have been active in this field have disappeared over the years. A magyar szakszervezetek történelmi munkásmozgalmi hagyományaiban jelen volt a fasizmus elleni fellépés. Napjainkban sokan a tagok a politikai pártokkal történő együttműködésre is nemet mondanak. Az elmúlt évtizedekben jelentős tömegtüntetést szakszervezeti jogok csorbításával szemben a béren kívüli juttatások esetében tudtunk szervezni, és nyugdíjügyekben. Nagy kérdés az, hogy antifasiszta tüntetésre hajlandók lennének a szakszervezeti tagok, a munkavállalók, úgy, mint Angliában, vagy más európai országban. Amennyiben indokoltá válik, lehet, hogy meg kellene próbálnunk. In the historical and workers' movement traditions of trade unions, standing up against fascism has always been there, but nowadays many people in trade unions are totally against playing any part or even making negotiations with political parties. In the past decade, we have managed to organize big demonstrations, for instance, against the cutting down of fringe benefits and pensions. It's a good question whether trade union members would be willing to go to an anti-fascist demonstration like they do in England and some other European countries, but if it's justified, perhaps it would be worth a try. Az a reményem, hogy erre nem kerül sor. Köszönöm a figyelmet. I do hope we will not have to. Thank you. Well, I would like to say that listening to the statement of the chairman of this trade union, he started to speak about the question of opening of minds. And as he continued, it was clear that here we are talking not about opening of minds, but opening of minds of people.